Na, szervusztok srác, itt vagyunk egy újabb videóban, ahol 24 órát bent leszek egy szobában, és most összegyűjtöm. Na szóval sikeresen is összegyűjtöttem ezt, meg egy nagy hatalmas doboz, amiben tudok majd hogyolni is, tehát ez lesz a WC-m, és igen, már bent vagyok, úgyhogy igen. Na szóval, hogyha most bezárom az ajtót, akkor 24 órát itt leszek bent. Na tehát 10 óra 10 perc van, úgyhogy valamit csinálni kéne, nagyon. Tehát, hogy ja. Tehát most eltöltöm egy kicsit az időt, és majd jelentkezem. Az első 1 órában csak így pihengettem, vártam Bubinak a premierjét, beszéltem Bubival, játszottunk, de csak most merült fel egy baj. Hát srácokat, most akartam pisilni, és most jutott eszembe, hogy ebben nem tudok. Hát nézzétek meg ezt a dobozt. Hát lyukacsos átmegy a dobozon. Hogy nem tudtam ezt gondolkodni, hát nem hiszem el. Nem hiszem el, srácok, hogy ilyen béna vagyok. És van egy kis baj, mert nem nagyon tudok mit csinálni. És már igaz, hogy egy kis ideje nézegetem a saját videóimat. Tehát, hogy ja, úgyhogy itt nézegetem a saját videóimat, itt van Bubinak is. Úgyhogy ja, de most jöjjön valami érdekes. Amíg kitaláltam, hogy mit csináljak, ami érdekes, az eltelt egy ilyen fél óra kb. Nem is néztem az időt. Na de nézzük is meg, hogy ami történt. Hogy mit találtam ki. Na szóval srácok, az, hogy megpróbálok egy ilyen nem promóciós bundás magyarót a számba dobni. Ami remélem, hogy nincs itt megrakadva, mert már sok ideig itt van. És ja. Jó, fú, de rossz. Nem nagyon szeretem ezt az ízt. Figyeljétek, az első. És mellé pattan. De ezt nem hiszem el. Akkor itt tőle csináljuk. Nem hiszem el. Na, sikerült! Na, akkor srácok, ezt így kell. Figyeljetek, most még egyszer. Hát mondjuk, nem még egyszer, na de most. Fogam! Nem kicsit rossz. Még egyszer. Figyeljetek, srácok, még a végén itt ilyen profi szájamból dobálós ember leszek. Állom a szemem talán. Na jó. Együk meg ezt. Finom amúgy. Srácok, iratkozzatok fel, ha csináljak még ilyeneket, nézzétek. Tehát látjátok, túl béna vagyok, csak így veszem be. Majd nézzük. Hogy mit csináltam még máma. Most már egyre jobban kell pisálnom, és hát nem nagyon tudok, úgyhogy nem nagyon tudok mit csinálni. Tehát, azt a rohadt. Hú. Amúgy egy csomó mindent tudok csinálni. Tehát, hogy gondolkodok, hogy miket csináljak. Megvan! És most találtam meg, amivel nem fogok unatkozni. Hát rendet fogok tenni a szobámba, srácok. Hát most jutott eszembe. Nézzétek már, milyen putri van itt. Na, úgyhogy csinálhatjuk is. Ezt kezdjük az ággyal. Na szóval srácok, sikerült is összepakolnom. Ugye tegnap, ugye
egy nappal később vágom ezt a videót, úgyhogy ez sikerült is összepakolnom. Na de a többi cuccot már nem nagyon akart. Na, szóval hát kedvem is elmegy, hogy ránézett, meg hát erről asztalról. Hát, nem mondjak, most már nem nagyon pakoltam, mert hát, tehát, hogy ja. Fú, srácok, már nagyon kell viselnünk. Jó. Nagyon kell viselnünk, srácok, szóval majd holnap reggel meglátjuk. Hát srácok, nem nagyon vettem fel az elmúlt 4 óroszában így ilyen videó. Nem nagyon vettem fel, hogy mit csináltam, tehát hogy csak ennyi van. Na de nézzük meg, hogy holnap reggel hogy kelek fel. Na jó reggelt mindenkinek, most 8:30 van. És akadt egy kis baj, hát bepiséltem. Tegnap ugye ittam még egy kicsit, és hogy nem nagyon ittam tegnap, ilyen 11 óra felé, most ilyen 7:30 körül lehet, most éppen meg az időt, úgyhogy hát muszáj lesz pisis gatyába kibírni ezt a pár óra hosszát. Hát srácok, nem nagyon örültem neki, hogy pisis nadrágba kellett ezt felvennem. És hát nem tudom miért, hogy csak egy dobozt hoztam. És hát, ja, kakálnom nem nagyon kellett, de pisálni már annál is jobban. Na srácok, időközben már megszállt a gatyám is, és most egy kicsit raketligezni fogok az utolsó 2 óra hosszában, mert most van ilyen 9 óra, megnéztem, úgyhogy ja, de amúgy nézzétek meg milyen autó. Szerintetek 10-ben mennyi ez az autó? Vártok, megmutatom a másik színét is. A kék szín, itt van, lagyogó, villogó, na de most játszunk ki egy kicsit. Srácok, ezt a gólt figyeljétek. Puff! És majdnem felső. De ugye én profi vagyok. Ugye az utolsó ilyen órákban csak raketligeztem, és csináltam egy pár gólt. Puff! Ezt figyeljétek, bepatintottam ki szélre, és egy puff! Ne ezt tanuljátok meg tőlem. Figyeljétek, itt megfogtam, és egy tak! Wow! No, de srácok, le is telt ez a 24 óra, tehát kimehetek a szobámból. Végre! Ha menjünk ki az udvarra, nézzünk csak szépen. Tegnap ugyanilyen óta nem láttam főt. Amúgy itt volt ez a videó, hogy ez a tudjátok mi. No, de srácok, már is lett volna ez a videó. Remélem, hogy tetszett. Sziasztok! Muszáj lesz pisis gatyába kibírni ezt a